Sziasztok és üdvözlök mindenkit! Gondolkodtatok már azon, hogy a szabályok, a törvények, azok tényleg csak korlátok? Vagy talán épp ellenkezőleg pont, hogy a szabadsághoz vezetnek el minket? Nos, ma pontosan erre keressük a választ. A szív útjára lépünk, és Marie Noël Tabut gondolatait követve megnézzük, mit is jelent valójában választani az életet és a boldogságot. Na, vágjunk is bele! És rögtön a közepébe is vágunk a legmélyebb kérdéssel, ami szerintem mindannyiunkat foglalkoztat. Valóban a miénk a választás? Szabadok vagyunk dönteni? Vagyis mennyire vagyunk a sorsunk kovácsai, és mennyire csak sodródunk az árral? Tudjátok, ez a kérdés lesz ma az iránytűnk, ezt fogjuk körbejárni. Rendben, az első állomásunk egy nagyon ősi, de szerintem ma is hihetetlenül érvényes képhez vezet minket. Ez nem más, mint a két út kereszteződése. Ez a metafora, ez segít majd megérteni a döntéseink igazi súlyát, és végig fog kísérni minket ezen a kis gondolati utazáson. És így jön a lényeg. Ez a válaszút, ez a kereszteződés, ez nem valami egyszeri nagy drámai döntés az életben, nem. Ahogy Bennik Sira könyve vagy a Zsoltárok is mondják, ez egy állandó valóság. Képzeljétek el, minden egyes nap, szinte minden pillanatban ott állunk a két ösvény előtt. És a tetteinkkel, a döntéseinkkel választunk. Választunk az élet és a halál, a boldogság és a szomorúság között. Oké, de ha tényleg szabadon választhatunk, akkor mégis mihez tartsuk magunkat? Mi a kapaszkodó? Na, itt jön Ben Sira könyve egy egészen meglepő, sőt, provokatív gondolattal. Azt mondja, hogy a törvényre ne úgy tekintsünk, mint valami korlátra, hanem mint a szabadságunkhoz kapott, nélkülözhetetlen, mondjuk úgy használati útmutatóra. Ben Sira logikája pedig, egyszerre zseniálisan egyszerű és hihetetlenül felszabadító. Nézzük csak, 3 lépésben vázolja fel az egészet. Először is, és talán ez a legfontosabb, a rossz az nem a természetünk része. Kívülről jön, csak egy hatás. És ez óriási reményt ad, nem? Ebből jön a második pont, a miénk a szabadság. Mi döntünk, hogy engedünk-e neki. Végül pedig a harmadik, teljesen logikus következtetés. Ha a jót választjuk, akkor a boldogságot választjuk. Ilyen egyszerű. És ez az idézet, ez szerintem mindent a helyére tesz. Figyeljetek, Isten senkinek sem parancsolta, hogy istentelen legyen. Ha ez így van, az mit jelent? Azt jelenti, hogy a döntés teljes súlya, a felelősség az bizony a mi vállunkon van. Itt a szabadság és a felelősség kéz a kézben jár, elválaszthatatlanok. Valljuk be, legtöbbször elég negatívan gondolunk a törvényre, igaz, mint egy rakás, unalmas, korlátozó szabályra. De a forrásunk egy zseniális, gyönyörű hasonlattal él. Azt mondja, a törvény valójában nem más, mint a szabadság használati útmutatója. Imádom ezt a képet. Szóval nem azért van, hogy megkössön, hanem pont azért, hogy segítsen jól használni a legnagyobb ajándékunkat, a szabadságot. De menjünk egy szinttel mélyebbre. Mi van akkor, ha a választásaink mögött nem is csak egyszerű döntések, hanem két teljesen ellentétes gondolkodásmód, két mélyebb erő húzódik meg? Nos, Szent Pál pontosan erről beszél, amikor szembeállítja egymással a világ bölcsességét és Isten bölcsességét. És a különbség, az tényleg hatalmas. Nézzük meg, a korintusiakhoz írt levél szerint a világ bölcsessége miről szól? A hatalomról, a látszatról, a csillogásról. Látványos, de a végén pusztuláshoz vezet. Ezzel szemben ott van Isten bölcsessége, ami egy rejtett misztérium. Lehet, hogy nem annyira látványos, de az igazi, a maradandó dicsőség felé visz minket. És most elérkeztünk a történetünk, ennek a gondolatmenetnek a csúcspontjához. Hogyan lép a képbe Jézus? Mit kezd ő a törvénnyel? Máté evangéliuma szerint ugyanis nem eltörli azt, hanem valami egészen mást tesz. Elmélyíti az értelmét. Igen, a kulcsmondat itt ez. Nem azért jöttem, hogy eltöröljem, hanem hogy beteljesítsem. A kulcs szó tehát a beteljesítés. És ez a szó, ez mindent megváltoztat. Nem arról van szó, hogy a régi szabályokat egyszerűen kidobjuk az ablakon. Sincs róla, hanem arról, hogy felfedezzük a teljes, az eredeti értelmüket, és az egészet egy mélyebb szintre emeljük. Na de nézzünk egy konkrét példát, hogy értsük, miről is van szó. Vegyük a parancsot, ne ölj! Mi történik itt?
A hangsúly a külső tettről, a gyilkosságról átkerül a belső forrásra, a haragra. Jézus lényegében azt mondja, hogy ne csak a tünetet kezeljük, hanem menjünk le a probléma gyökeréig. És ez elvezet minket a megbékélés fontosságához. És a második példa is pontosan ezt a logikát követi. Ne törj házasságot! Itt is elmozdul a hangsúly a külső tettről. Nem elég csak a konkrét cselekedetet elkerülni, a cél sokkal több, a szívünk és a gondolataink nevelése, a belső tisztasság megőrzése, vagyis a lényeg a megelőzés, hogy el se jussunk a tettig. Szóval most, hogy bejártuk ezt a nem is olyan rövid utat, a választás szabadságától egészen a törvény mélyebb értelméig, itt az ideje, hogy összegezzünk. Kössük össze a szállakat, és nézzük meg, hová is jutottunk. Láthatjuk tehát, hogy a törvény útja egyértelműen befelé vezet. A külső parancsolatoktól elindulva egyenesen a szívünk belső átalakulásáig jutunk. És hogy mi a végső cél? Hát nem a szabályok puszta gépies betartása. Sokkal inkább a valódi testvéri közösség, a jobb, őszintébb emberi kapcsolatok megteremtése. És végül ezzel a gondolatébresztő kérdéssel zárnánk, mert az elvont fogalmak után a labda most tényleg nálunk van, a mi térfelünkön pattog. Mit jelent a te, a mi mindennapi életünkben, a mi apró vagy nagy döntéseinkben az, hogy a törvényt ne csak betartsuk, hanem beteljesítsük? Ezen érdemes elgondolkodni.